pofád is benne. Kedves nézőink, akkor 2015. 25-én bemutatjuk a motoros kassa használatát, gyertek! Nézzünk utána, Nagyon praktikus találmány. Azt mondja, hogy hol kell pusolni? Már nem kell. Nem kell. Azt mondja, hogy De gyújtást adjál neki a kis kapcsolóval. ja, aha, itt adjunk gyújtást neki, egyesbe rakjuk. Ott van-e? Motoros kasszának ez itt nem mutatja túl jól, mert tegnap lett legalább a motoros fűnyíróval a fű, de el tudjátok képzelni, hogy mégis milyen hatékonysággal dolgoznak. Ilyen szűk helyeken, csak így a végével, szóval ezzel így ki tudjuk húzni a dolgokat. Most megakadt. Hol van nagyobb fű? Tudnám mutatni. Például. Ja, szóval így körülbelül ennyi lenne. Motoros kasszának a bemutatója. Leállítjuk.